Nincs olyan, hogy melyik a rosszabb. Egyik kutya, másik ebb. Mindkettő rossz. Az 1956-os forradalomra emlékezik itt a kormánypárti oldal. Nem sokára következik Orbán Viktor beszéde, és mindazokat, akik erre kíváncsiak, arról kérdeztük, hogy Brüsszel vagy Moszkva a rosszabb. Brüsszel. Szerintem Brüsszel. Ott valahogy a Moszkvában enyhébbek a körülmények. Jelenleg politikában? Hát én azt mondanám, most Brüsszel. Hát egyértelműen Brüsszel. Brüsszel. Egyik kutya, másik ebb. Még várjuk ki a végét, én azt mondom, mert még lehet ez még rosszabb is. Hát most már Brüsszel is kezdi azt a stílust fölvenni, ezen csodálkozom, hogy ugye Marx szobrot avat, ugye, Juncker is. Tartani kell attól, hogy küldi a tankokat? Vagy? Nem, de Moszkva se fog tankokat küldeni, de amit Brüsszel csinál egész Európával, az egyszerűen vérlázító. Nem, hát erről szó sincs, hogy jönne tankokkal, senki sem mondta ezt. Moszkva se küld ránk tankokat. Most már. Reméljük nem küld ránk. A jelenlegi Moszkva elfogadható részemről. Brüsszel. Mindkettő rossz. Mindkettő rossz. Szuverén Magyarországot, amit Orbán Viktor képvisel. Nincs olyan, hogy melyik a rosszabb, hanem hogy különböző elvek vannak. Én szerintem az egyik ott működik, a másik itt működik. Brüsszel szerintem vannak olyan oldalai, ami azért pozitív. Nehezen képzelhető el, hogy a Moszkvánál rosszabb helyzetbe kerülhetünk általuk. Maga ez az Európa projekt, tehát ez az Európai Unió mint entitás, az egy jó gondolat. Az, amit Brüsszelnek szokás nevezni, az egy kicsit hasonló ahhoz, amit Moszkvának volt szokás nevezni. Több előismeretünk volt az egyikről, Moszkváról, arról azért sokat hallottunk. A Brüsszeltől pedig sokat vártunk, de sok olyat csinál, amit nem vártunk. Az is igaz. De hát végülis a mi képviselőink is ülnek ott. Hát jó, ha baj. Természetesen, de ugyanúgy a KGST meg a Varsói Szerződés megfelelő bizottságában is ott ült a magyar képviselő, hogyha innen nézzük. És az egyenlő volt azzal, amit most mondjuk az Európai Unió tanácsában vagy az Európai Parlamentben tehetnek a magyar képviselők? Természetesen ez egy masszív túlzás. De Moszkvában annak idején nem küldtünk képviselőket. Igen, de éppen ezért volt 56, mert elég volt belőlük. És ezt tulajdonképpen soha nem fogják a magyarok torkán lenyomni, amit Brüsszel akar. Brüsszel ellen lesz forradalom? Nem tudjuk, de reméljük, hogy nem kerül rá sor. De hogyha minden kötés szakad, el tudom képzelni.